Sziasztok! Szeretettel üdvözöllek titeket itt a YouTube csatornámon, amire fel lehet iratkozni, ha még esetleg nem vagytok feliratkozva. Lájkoljatok és nézzetek, főzzetek velem együtt jókat. Ma egy nagyon különleges vendéget fogok itt köszönteni. Nagyon várom. Hát mit mondjak, az egész fiatalságom ezzel a nővel telt el. Több mint 20 éve vagyunk barátnők. Nagyon szeretem, remélem ő is engem, és belépett a klubomba, vagyis 50 éves lett ő is. Edina barátnőm fog jönni, aki ugyan nem cigány származású, de mivel nagyon sok cigány barátnője van, velem az élet, én vagyok a legjobb barátnője, így nagyon sokat tud arról mesélni, hogy egyébként a cigányokkal való kapcsolata milyen is neki. Úgyhogy gyere Edina, mert nagyon várlak. Szia drágám, egyetlen barátnőm, szinte. Tulajdonképpen a mai menü az töltött káposzta lesz, hogyha neked is megfelel. Imádom. Csak mondjad, hogy mihez nyúljak. Figyelj, miben segítsek? Semmilyen alapanyag nem tiltakozik, látod? Hogy jó, akkor megyek vagdosni a szalonnát, most csipegetni is szeretem amúgy meg. Itt azért elég sok alapanyag van, azért teszem hozzá, tehát a zsír, ugye az egy nagyon fontos része. A fűszerek, az őrölt borst, az őrölt kömény, a majoranna, a babérlevél, só, esetleg ugye mi romák, tehát aki nem a gasztronómia éllovaga, hanem tudod, nem ilyen fine diningosan fősz, hanem csak otthon a családnak, azok nagyon nagy előszeretettel, használják az ételízesítőt. Igen. Tehát piros paprika, őrölt piros paprika, és én szoktam bele mindig kaprot is tenni. Tehát azért itt majd arra várnék, hogy a kis szalonnákat egy kicsit így felkatonáznád nekem. Összevágod nekem a paprikát, a paradicsomot, a hagyma már össze van vágva, nehogy itt elsírd magad a sminkben. Úgyhogy arról már gondoskodtam, és akkor elindítjuk ezt a rendben, akkor gyorsan csinálom, hogy jó? Be tudjuk tölteni. Tehát a zsiradékot fölrakom, barátnőm, hagy olvadjon. Jó. Rak fel. Azok egy ilyen kisebb fakanalat. Ja, hát az embert lehet ölni, öcsém. Kisebb nincs? Hogyha ez megvan, akkor ebbe jöhetne is nekem egyébként. Első körben a zöldségek kellenek majd, tehát a paprika, a paradicsom. Nem kell, hogy nagyon apróra vág nekem össze. Jó, akkor viszont esetleg van még egy ilyen vágódeszkád, mert nézd akkor csak. azzal folytatom. Hopp, ja, hopp. alatta. Jó, hát az észna. Jaj. Oké. Megsütjük a hagymát, a fokhagymát, a paprikát. Ugye ezeket így mekkora darabok, hogy ilyen kockára, jó? Igen. Oké. Na mesélj, édesem, amikor te meg én kapcsolatba kerültünk, azért ezt a nézőknek elárulom, Edináéknak és a bolt párjának volt egy cipőboltjuk, ahová én betévedtem, és a barátságunk onnan indult, hogy már 20x évvel ezelőtt kaptam tőle ingyen egy csizmát. De így indult, először egyet kaptam. Igen, maradjunk annyiba, először egyet kaptam, igen. És akkor így indult egy olyan kör az életemben, ami még itt van. Pedig hozzáteszem, mind a ketten Salgótarjániak vagyunk. Igen. És nem ismertük egymást. Igen. Úgy, hogy 2 évvel fiatalabb, mint én. Nem ismertük ez? abszolút. Budapesten ismertük meg egymást. Budapesten találkoztunk, de akkor már ment a show a tévében. És csodálkoztam is. Igen. Hát akkor még nem volt Instagram, nem volt Facebook sem, nem volt semmi. Iviv volt, de akkor nem voltak ezek a promóciók. Nem. Igen. Akkor még nem voltak ilyen promóciók, hogy adsz egy csizmát, kiposztolsz, és akkor majd így rendben vagyunk. Nem. Ő poszt nélkül adta a csizmát, majd cseréltünk telefonszámot, és onnantól fogva elindult egy olyan barátság, ami remélem, hogy soha nem ér véget. Igen, nem is fog. De őszintén megmondom, tehát úgy, hogy én cigány vagyok, nekem nincsenek úgymond cigány barátaim, nekem szinte csak olyan magyar barátaim vannak, mint te. Te vagy a legjobb, tehát ez felül minden, tehát ehhez hasonló nincsen, akivel ennyire egy húron pendülünk. Hisz a gyerekeink is szinte egyidősek. A Timi az Evelinnel, a Máté a Virággal. Neked meg kicsi nincs. Kicsi nincs, ámen, nem is kéne.
egy időben lett kutyánk. Igen, hát igen. Hát na, minden egy időben. Mondjuk én nem cseréltem annyiszor párt, mint te, amit sajnálok, így utólag is. Hányszor? De a roma tradíciók ezt nem engedték meg. Ez nekem már nem fér bele, hogy 3 apától 3 gyerek, nekem 1 apától van 2. Figyelj, én meg úgy voltam vele, hogy nehogy már egy gyalomból legyen, mint változatosabbak. Hát figyelj, Változatosabbak. Kész van már a paprika, Edike? Igen, csinálom. Várj egy picit. Egy pillanat. Mennyi kell? Így, hát szerintem még... Még mehet a másik. Aha, még Jó. ezt bele. És akkor én meg hozok egy reszelőt, Jó. és akkor majd a fokhagymát lereszelem bele. Tehát még a 20 év alatt szerintem nem sikerült nekünk együtt főzni. Ez így még ez az együttfőzés nem jött össze. De úgy Összejött? tényleg nem. Még sose főztünk Mindig csak együtt. úgy volt, hogy Én főztem, te meg ettél. Nagyon szereti, amikor főzök, és ő meg megeheti. És Egyszer beteg általában voltál, nagyon beteg, és akkor a kórházba hoztál nekem bakonyit. Úgy ennék bakonyit, és Igen. akkor én meg csináltam, mintha én lennék És hoztad a kórházba nekem, emlékszel? Igen. Mikor te elkerültél Tarjánból, neked utána azért a baráti köröd, tehát nem én belőlem állt, hanem akkor is inkább a romák társaságát kerested, nem? Igen. Ővelük érzed jól figyelj, magad. Ilyen lelkületű vagy. Igen, de nekem hozzáteszem, nagyon rendes roma barátnőim vannak, mert azért itt van Lakatos Timi, ugye, hát ő egy fél cigánylány, imádom, szeretem, gyönyörű. Itt van Margó barátnőm, szerintem tagadja, de nem benne is van egy vonóval. Aztán... Figyelj, amikor suliba jártam, középiskolában én is tagadtam. Tehát én nem de azt, te le is tagadhatod, te olyan fehér vagy. Hát de én nem tagadtam. Hallod, csak, fehérebb vagy, mint a magyarok. Jó. Miről beszélsz? De nem tagadtam, csak nem vallottam be. De miért? Hogy miért tagadtam le? Igen. Egyedül voltam az osztályban cigány, és egyedüliként nem éreztem, nem akartam, még ez is kiugrik, nem akartam azt, hogy nehogy a kutya megegye a fokhagymát, ami leesett. Ja, mindjárt jövök. Egyedül voltam cigány az osztályban, és egyedüliként én nem akartam azzal szembesülni, hogy elutasítanak az osztálytársaim azért, mert én más népcsoporthoz tartozom. Tehát ennyi volt a történet lényegi része. Aztán valahogy lehet, hogy kiderült az rólam, hogy roma vagyok, de főleg akkor, amikor férjhez mentem, tudod, győzőhöz, 20 évesen, és akkor például a legjobb barátnőim az osztályból, amikor 20 évesen férjhez mentem, Bocsánat, beletehetem? Persze, 19 évesen férjhez mentem, és akkor 20 évesen, amikor terhes lettem, akkor így a volt osztálytársaim megkérdőjelezték, hogy biztos, hogy szülni akarsz egy gyereket? Hát még csak 20 éves vagy. Hát igen. Hát de ilyen korán? És hogy nem bántam meg. És képzeld el, hogy aki azt mondta, hogy biztos, hogy ilyenkor, annak nincs gyereke. Képzeld el? Igen, mert az a baj, hogy annyira elszaladnak az évek, és utána egy nő azt veszi észre, hogy már 30, már 35. Hát azért a gyerekhez nincs recept, hogy melyik igen, az az időpont. Igen, én is az elsőt szültem 20 évesen, 27, majd 44. Az elsőt szültem 20 évesen, a másodikat 28, és több már nem is lesz. Nekem lett. Még az utolsó petesejtemet kicsavartam magamból. Hát mi nem így volt? Az volt az utolsó, nem volt több. Kész. Edina, hát ezt így gondolod? Legyen Hát így gondoltam. Hát ha te ezt így gondolod, legyen így. És nézd meg, milyen jó. Egyébként Én nem tudom, én élvezem. Én komolyan egyébként mondom. az fiatalon tart, hogyha később szülsz, Én megmondom neked őszintén, most jobban élvezem az anyaságot, mint fiatalon. Mert fiatalon még az emlékezzél, mi volt. Én nem is értem, hogy komolyan mondom, múltkor azon gondolkoztam, hogy csináltuk. Emlékszel, vettél Salgó-Tarjánban... Most milyen sztori fog kerekedni? Nem, egy jó. Igen? Vettél egy telefonkártyát, amin egész nap ingyen tudtunk beszélni, mert előtte 100 000-es telefonszámlákat fizettünk akkoriban. Mert reggel fölkeltünk, és estig nyomtuk. Na most nem, nincs az, most már mi is felköltöztünk Pestre, Edina. Haladok a korral. De nem az, csak én most azon gondolkozok, hogy érted, tényleg az ember jön, megy, szalad az élete. Én a múltkor is azon gondolkoztam, hogy ezt hogy csináltuk. Úgyhogy most... Fiatalok voltunk, és sokkal nagyobb volt a teherbírásunk, és gyorsabbak voltunk. Nem volt internet, nem ültünk le instagramozni, nem ültünk úgy, csak úgy, meg. Max, hallod, tehát hol voltak a hírek? Az újságban. Újságot mikor olvastál? Amikor nagyon ráérték. Mehet a paradicsom? Jöhet.
Másik is kell? A másikat majd karikázzuk, és a végén. Jó. A végére hagyjuk. Hát akkor összekarikázom, hogyha már benne vagyok. Jó, és akkor tedd vissza. Oké. Én még megmondom, hogy nem tudom, hogy emlékszel, fölhívtalak reggel, megfőztünk, elvittük a gyerekeket jobbra-balra, és egyszerűen Edina, minden mondom, kész volt. fiatalok voltunk, sokkal lendületesebbek voltunk, akkor ezt addig félreteszem, kérlek szépen. És akkor még, igen, jaj, de ügyes, tudja, hogy mit kell csinálni. Hát ezt. Igen. Meg a kolbászt kell majd felkarikázni. Jó, igen, azt vágom. Szuper Úgyhogy van. Ezt elkezdem egy kicsit nagyobb elánnal sütni, igen. hát de igen. mondjuk én arra lennék kíváncsi, hogy szerinted, vagy hogy te egyébként milyen dolgokba ütköztél azzal kapcsolatban, amikor kiderült az, hogy te, meg én barátnők vagyunk, és hogy tulajdonképpen te a Gáspár család barátja vagy. Őszintén? Igen. De teljes őszintén? Teljesen. Figyelj, az, hogy a te barátnőd vagyok, az mindenkinek szimpatikus volt. Tényleg? Mindenkinek, mert én akárkivel beszélek, és hát ugye jó, most már tudják nyilván a tévéből, mert azért nem keveset voltunk együtt, de szóval nem tudom, így egy ilyen szerethető formád van. Hát köszönöm. Nem, én nekem az összes barátnőm, aki amúgy nem cigány, azt mondta, hogy téged nagyon szeretnek. Szóval Na. mármint a tévéből Na egy de. ilyen szerethető karakterként jöttél le. Hát igen. És akkor? És akkor jön a mi Győzikénk, ugye. Hát ő egy megosztó karakter, most ezt mind a ketten tudjuk, mert vagy nagyon szeretik, vagy nagyon utálják. Hát azért tény és való, hogy kiforított idegrendszer kell ahhoz, hogy őt az ember elviselje. Ez megy neked. Most vagyok ezért Grammy-re jelölve, hogy Oscart kapjak, meg béke Nobel-díjat, hogy Győzővel leéltem 33 évet. Igen. És ezért én nagyon sok díjat fogok nyerni. Abba biztos lehetsz. Szóval azért lássuk be, hogy azért, mit tudom én, te vagy Győzőnek a felesége. Én vagyok a... Én az vagyok. Én egy És barátja. Az is maradok. Igen, én is az maradok neki. És én megmondom őszintén, én így a hibáival együtt fogadtam el úgy, Hát ahogy akit van. szeretünk, azt úgy fogadjuk És el. őszinte leszek, nagyon nem érdekel, hogy mit mondanak róla, meg mit nem mondanak. Kérlek szépen majd vizet egy csészébe, vagy Jó. valamibe, ott egy csésze, és akkor ebbe vizet szeretnék egy nagyon picit. Na mindegy, teszem, aztán bőven öntesz, elég, jó. amennyit Nem akarsz, kell jó? annyi, csak egy nagyon picit. Te leszoktad húzni róla a bőrt, ugye? Nem. Nem húzod a Nem, kolbászról? ez szétesik. Aha. Hát figyelj, azért az a töltött káposzta nem egy leányálom, tehát azért most itt Szeretem a fogom. Itt, kolbászt. azt tudjuk. Azt tudjuk. Mindenféle méretben. Nem! De. De nem beszéljünk, ne vigyük szexuálisból, nem az, hanem ezt a kolbászt szeretem, de nagyon. Még a végén rám raksz valami olyat, amiben kellemetül jövök ki. Te is szereted a kolbászt, most mondjam, hogy mindenféle Én szeretem méretben. Jó, hát akkor lehet ekkora kolbász, ekkora meg ekkora. A zsíradékban bele kellett volna tenni a füstöltet is, meg mindent, most teljesen máshogy fogom csinálni. Csak azért, mert annyira zavarban vagyok, hogy Edina itt van. Na mindegy. Még ilyet. De tényleg. Mondjam már, de mi Tényleg. előttem? Tehát a legjobb füstöltet barátnőd. előbb kellett volna megsütni, mint a zöldséget. Azért de már annyira pofázunk, hogy elmegy az elment esze. a fókusz teljes mértékben. Most egy botmixerrel összepürésítem ezt, ha És sikerül. így hűítjük egymást. teljes Minden nap. mértékben. Na. Ide, a kolbászt rátehetem erre? Együtt megy bele a cuccosba? Igen. Jó. Most én ezt lekapcsoltam. Barátnőm, szó szerint. És akkor most ide hozok egy másik zsíradékot. Ez viszont jó, mert ezt most ellestem ezt a trükködet, hogy így összepürésíted, ez is nem sokkal-sokkal gusztább. Jobb így, igen. Igen. Egy szál kolbász elég? Elég. Na szóval, annyira kiszédítettél, hogy elfelejtettem Az a én füstölt alapra tenni a zöldségeket. Én hibám. Szerintem igen. Értelek. Ezért most a kolbászt és a szalonnát azt kisütjük zsírjára, és a zsírt, ami ebből kisül, elízesítjük, abba beletesszük a fűszereket, összekeverjük a hagymás alappal, és a hagymás alap fele belekerül a húsba, meg a rizsbe,
A Ezt másik, nekem nem mondtad el a receptben, mikor annak idén felhívtak is, hogy mondd el a ne receptét. haragudj, miért nem veszed meg a könyvet? De ez nekem 20 év adtad a receptet, te! Hát 20 éve még nem így csináltam, most már eltelt 20 év, látod, hogy Nézd, fejlődök? azért nézem, hogy mit csinálsz. Ezt, nézd csak, így, Ne rájulok. kisütjük, Mert most ez így ez szépen. tök jó dolog, mert mondtad ma is nekem, hogy a Persze, pörköltet is így pörköltet szoktad. is így szoktam. Hogy így, ez teljesen jó. És akkor ebből meg kisül egy nagyon jó füstös ízű zsír, ami, mondom, belekerül a fele majd a darált húsos alapba, a másik fele pedig, arra rátesszük az apró káposztát, és az apró káposzta, tudod, amiben beletekerjük majd a Kis gombol, töltelékeket. igen. És felöntjük vízzel, és elkezdjük megfőzni. És szuper jó. És ameddig megfő, addig kibeszéljük Győzikét. Jó, az megy. Megy? Megy. Neked, mint nőnek, mi az, ami egy kicsit úgy érzed, hogy másabb abban, hogyha például velem vagy, mint egy, vagy miben van a különbözősége annak, hogyha mondjuk egy nem cigány származásúval vagy együtt, már így nőbe tudod, hogy így Én megmondom barátkozol? őszintén, nekem ez semmilyen szinten így nincs meg az agyba. Nincs? Szóval olyan szész, így De úgy igazából nem jut eszedbe a mindennapokon az, hogy én nekem, cigány vagyok. Nem, nekem semmilyen szinten nem jut eszembe. Jaj, de szeretek. De Hát nem de vagy halál- rasszista. De nem, azért tényleg nem jut semmilyen szinten eszembe. Igazából én nem úgy válogatok embereket az életemben, mert van most, te is nagyon jól tudod, hogy Mindenféle. cigány barátnőm is, Külföldi is, zsidó is, mindenféle. mindenféle. Én úgy válogatok Arab is van neked, török, mindenféle igen, barátom. én úgy válogatok embereket az életemben, hogy nem külső alapján, anyagiak alapján, ruházata, vagy hogy most vannak rajta márkák, ezek nem Nem, érdekel, azt nem nekem ez szoroz. felszínes. Nekem az ember legyen patent. Ha az ember Ebben igazad patent, akkor a barátom, de most már tudod, ezt a múltkor elmondtam neked, hogy igazából odáig jutottam 50 évesen, hogy kapcsolati tőkét gyűjtök, de már barátokat nem keresek. Nagyon sokszor az van egyébként, Edina, hogy a roma asszonyok csak családon belül barátkoznak, tehát De ez egy régen már egy unokatestvér, elavult szokás. testvér, rokon, Ez ismerős, már aki a elavult másik szokás. család, aki jó családból származik. De ez hidd el, ez így van mai De napig. nem, azért most már És látom, én abban hogy is azért... úttörő voltam, hogy én kimertem azt jelenteni, hogy igen, nekem a legjobb barátnőm nem egy roma származású nő, hanem egy olyan belevaló magyar csaj, aki... Te is magyar vagy. De egy olyan belevaló magyar, aki nem... Akkor mondjad, hogy paraszt, nyugodtan kimondhatod, nem sértesz meg. Egy olyan parasztnő, Na, mondja nyugodtan. akivel én megtalálom a közös hangot, mert közös az érdeklődési körünk, közös olyan dolgaink vannak, ami mind a kettőnknek fontos, De tényleg így van amúgy. és egyébként meg mindenben lehet rá számítani. Igen, Mindenben. mert nagyon szeretem. És a barátság az azért fontos, és hidd el, Győző azért irigy rám. Én tudom, hogy a Győző irigy rám, Győző azért irigy rám, mert neki nincs. Mert neki nincs ilyen de barátja. Győző mondta is nekünk, mikor ültünk a kocsiba, hogy annyira jó nektek, hogy így szeretitek egymást. Igen. Figyelj, tudják az emberek, ugye mert a médiában benne vagy, meg Győző is, hogy mi nagyon régi barátnők vagyunk. Ha valaki arra merne vetemedni, hogy az én barátnőmet face to face elkezdi bántani, hát azért na, akkor figyelj, most nyilván már nem állok le 50 évesen, érted, boxolni, de... De sose lehet tudni. Sose mondhat soha. Nem, azt már nem, azért már ehhez már egy másik életszakaszban vagyok, de 30 évesen még kicsit heves voltam. Kicsit? Igen, de a lényeg az, hogy biztos, hogy felállnék az asztalától. Pár illetlen szó kíséretében azért azt valószínű megkapná. Na és akkor még egyre adjál választ, ami veled kapcsolatban nagyon-nagyon érdekel, hogy mi a különbség szerinted Na. a magyar konyha, a tipik magyar konyha és a Gáspár Bea konyha között, hogy mit veszel észre, mi az, amit sokkal szívesebben eszel nálam, mint úgy egyébként, mert hogy érzel valami némi különbséget. Nézd, én őszinte leszek. A romák azért tudjuk azt, hogy ízesen főznek. Igen. Szóval több fűszert használnak, Többet. több olajat, több zsiradékot használnak. Ugye Bátrabban fűszereznek igen, mindent. azért mi parasztok, azért lássuk be, hát már így mondom, hát hogy mondjam, nem mondom azt, hogy magyarok, mert te is magyar vagy, öcsém.
Hát de nem. Na. De. Na gádzsók, szóval, ti gádzsók igen, vagytok. jó. De én nem tudok cigányul. Ha Azért már megtanulsz. de győzőt megértem, mikor mondja Vakert. Na, mert ő nem cigányul beszél. Hát dehogy nem. Kamu cigány szöveget. Kamu cigány. Aha. Na szóval, ugye mi azért úgy mondom, hogy a kis fiatal csajok, most már én erről letettem, de azért még diéta, így figyelik, hogy azért olívaolaj, meg ezek a trutymák, én nem bírom megállni. Én megmondom őszintén, itt vannak a testvéreim, Ide teszed azt nekem a tűzre? igen, itt vannak a testvéreim, 30 évesek. Ilyen vegán, olyan vegán, ilyen mandulatej, olyan mandulatej. Én megmondom őszintén, szóval anya úgy csinálta a testvéremnek a tiramisút, hogy ezekből a kutymaszokból, én megkóstoltam, én nem bírom megenni. Hát tulajdonképpen, Edinám, köszönöm, hogy felszeletelted ezeket a füstölt Szívesen. termékeket. Mit kell még a várni, kolbászt, mondjad? a nem tudom mit, a kis szalonnát, mert ugye a zsírban, ezt, hogyha ti csináljátok, akkor úgy csináljátok, hogy a zsírban kiolvasztjuk a szalonnát és a kolbászt, majd ezt félretesszük, miután kivettük, és ebben a zsírban megsütjük a hagyma, fokhagyma, paprika, paradicsom. Ezt én egy botmixer segítségével pürésítettem, és konkrétan most már itt vagyunk, hogy egy ilyen állagú dolgot Na jó. nyertünk. Most én ezt a kis zsiradékot szépen beízesítem, tehát teszek bele sót elsősorban, így, teszünk bele majoranna, ez egy nagyon fontos dolog. Hát én teszek bele ételízesítőt egyet. Bátor vagy, öcsém. Miért ne lennék bátor? Én nem tudom, én úgy szoktam Miért ne lennék? Én például úgy fűszerezek, hogy ezt minden kicsit, mert úgy vagyok, hogy... Hagyjam a békén, nem érek rá azzal izélni, hogy most Jó, kicsikét. de hogy figyelj már ide, Mert beletenni ilyen tudok, de... Életem töltött káposztája Figyelj már lesz. ide, figyelj ide, beletenni, mindenki tud, de kivenni nem tudok. Nem érdekel. Na, Ez nagyon hagyjad. finom lesz. Jó, van, nem vitatom. Na ez a cigány De ha főzési sós technika. Hát akkor ott hagyod. Teszel hozzá több tejfölt. Hát mondjuk ebben neked van igazad, Nagy jó? dolog. Igaz. Na mi van? Hát az van, hogy tudok. Azt hittem, hogy megsóztad. Á. Aki tud, azt ennyi. És tényleg. Köszönöm. De jó. Még így, én megmondom, hogy én is Na. megenném. Na, mondtam, vagy mondtam? Nagyon jó. Mondtad, de mondtad. Na, köszönöm. Ebbe beleteszed nekem a rizst? Meg Igen. kérlek. Ott a rizs. Mehet az egész? Aha. Mit mondta ez? Milyen rizssel? Kerekszemű rizs. Kerekszemű rizs. És ez úgy van ráírva, hogy De légy kerek... szíves, tedd bele, mert mindjárt megyek Jó, de bele. ez úgy van ráírva, hogy kerekszemű rizs? Igen, igen. Most ez mindjárt megy bele. Vigyázz? Ja. Mondom, ezt nekem kisumákoltad az én receptemből. Ilyen nálam nincsen. Az én receptembe. Ezt így. Tudod, ezt hogy szoktam? Mindig a töltött Várjál, itt káposztát, meg az ilyen dolgokat. Most ezt hova tudom tenni? Úgy, hogy ezt megemelem, és ide rakod. És akkor azt És az akkor ezt ebbe egészet beleborítjuk. bele tudod? Így van, mert miért ne tudnám. Jó, de ügyes vagy, köszönöm. Na, Én mindig barátosném. kesztyűbe szoktam ezeket főzni. Figyelj, én ezt nem kesztyűzöm, hanem én ezt Kevered. Jó, de én kesztyűvel szoktam például a... keverem. És még lehet, hogy így sótlan is lesz, mert ott pont jó volt, Igen, tudod? és a hús meg És a hús elveszi meg elveszi az ízét. Hát akkor tegyél még bele. Úgyhogy ha ezt kikevered nekem, akkor azt nagyon megköszönöm. Keverem. Megvan? Ne stresszeljél már, hagyj keverjem már össze, majd ha megvan, akkor szólok. Hát öcsém, elájulok. 3-szor lép mellém az 1 percben, hogy mi van már. Hát csinálom. Na te nem lennél jó ilyen konyhafőnök meg séfek Hát mi, hogy séfébe. csináljam? Hát így. Hát úgy csinálom, nem látod, hogy nem áll meg a Idő kezem? van. Tényleg ott hogy bírtad azt a stresszt? Ahogy az életemet, az egész életem egy nagy stressz. Te választottad a férjedet? Komolyan, tehát olyan stresszes életem, mint nekem. Én nekem minden egyes nappal rövidül az életem. Tehát én lehet, hogy élhettem volna 100 évig, érted? Akkor most itt megcsinálok, Igen. Edinám, egy pörkölt alapot, Igen. amihez a húsik már föl vannak kockázva. Ez egy sertés comb, ebből nem kell sok, de ez nagyon finommá teszi majd az alapját. A kolbászka legürült. Jó. Most azt a kolbászt már miért nem raktuk bele?
majd a tetejére fogjuk rakni. Ja, még a karikába? tetejére. Ezt? Nem, azt már csak így picit darabolod, Ja. és akkor az a tetején nagyon Ja, jól ja, fog ja, mutatni. ja. A Igen. karikaparadicsom, a kapor a Ja, tetejére. azt hittem, hogy ki akarod sajnálni a kajából a Dehogy kolbászt. se, én nem sajnálom Jó ki, van, akar, na. ami bele kell, az bele kell. Oké, csak nem értettem, mondom, Dehogy, kivetted, nem, akkor nem. És tudod, akkor most erre elkezdhetem tölteni. várj még, tölthetem? töltheted, de ezt kóstold meg. Igen. Ezt nem, ez így pont jó. Igen, nem szó, de akkor én nem. Ezt valamikor nem mosom ki. Valamikor Na. én átszoktam. Van, amikor én is, de ez most jó, ez ez jó, most ez kell. nem annyira keserű. És akkor még arra kérnélek meg, hogyha azzal készen vagy, Kész vagyok. hogy ezt oda félreteszed nekem, Hova? oda egy pillanatra félreteszed, Igen. és akkor most az lenne a harci helyzet, Ki kell csumázni. hát hogy ezt így levágod róla a torzsa részét, ennyi. Be, tudok csumázni. Tényleg? Igen. Na, akkor Ha ezt hiszed, ha megköszönöm. nem. Akkor ezt megoldod nekem? Köszönöm. Meg. Én pedig közben csinálom ezt a Jó. pörkölt alapot. Belekerül most ebbe a pörkölt alapba, ugye, amit kiszedtünk, kolbászt meg szalonnát, és akkor még majd ebbe bele fogom rakni a káposztát is, elkeverem, és akkor rétegezzük, tudod, alulra a fazékba kerül ebből a rétegből, meg a Én tetejére. egyébként most így, hogy nézlek, ezen gondolkozok, hogy szépen át vagyok cseszve. Figyelj, éveken keresztül a te receptjeid szerint csináltam a töltött káposztát. De ez most egy teljesen más recept, és nem tudtam rájönni, hogy jobb a tiéd, mint az enyém. Edina, Na így. ezt úgy hívják, hogy kulisszatitkokat nem osztunk meg senkivel. Hát dehogy nem. Aztán rájöttem arra, hogy ha én nem mondom el azt, hogy én hogy csinálom, és az enyém miért más ízű, akkor úgy, ahogy te mondod, átcseszve érzik magukat az emberek. És ezért adtam ki a szakácskönyvet, de ha a szakácskönyvet olvassa, De jó, de hát most minek nézem meg a szakácskönyvet, mondjuk megnézem a mert abban szakácskönyvet. megírom azt, hogy De Bea, hogy csinálom. de Bea, a szakácskönyvetben nézem azokat a recepteket, amiket nem tudok. És De a nem káposzta gondoltam, is hogy arra is bele? rá kell nézzek, Amit tudok. tudod. Aha. Hát most már Érted? akkor nézd meg, hogy mindent meg kell nézni, szívem. Mindent. Szépen megoldódik ez. Felöntjük majd pici vízzel, és akkor mondom, ez lesz az alapja Ezeket a kis fazékban. nyavajákat szoktad tölteni? Hogy tölteni? Jó, csak Mi? kérdeztem. De ez nem, ez nem. Én például egyébként beszoktam tölteni, csak azért kérdezem, én ezeket is beszoktam tölteni, én szeretem az ilyen inciri-pinciri káposztákat. Hát csak most az a baj, Jó, csak kérdeztem. nem, csak az a baj, hogy ha egyforma nagyok a töltelékek, akkor körülbelül egy időbe fölmegy. Hát én az a baj, hogy én De ezt ha különböző nagyságúak a töltelékek, akkor az egyik hamarabb megvan, más De később nem van úgy meg. kérdeztem, ha például én ezeket a nagyokat is, tudom, hogy te nagyot töltesz, én például azokat is félbevágom, és én kis piciket szoktam csinálni. De azt úgy hívják, hogy nyírségi Hát tudom, vagy de azt szabolcsi. tudod, és akkor nem kell nekem azt a paradicsomosan csinálni, lehet azt így is. Hát jó, te minden ételt, a fasírt Miért? golyót kicsit szeretsz, Igen, a töltött de nem úgy a guszta? Nekem nem. De te mindenből ilyen nagyot. Hát egy elég egynek, én azt vallom, nem pazarlunk, egyet megeszünk és kész, és akkor És nincs, hogyha most 3 kicsit nincs eszek, és 10 gusztusosabban? repeta, meg mit tudom én mi, hanem tudom azt, hogy most ha egyet Figyelj, mert ezt teszem, tölthetem. jobb a lelkemnek, hogy egyet ettem csak. Egyszer képzeld el, anyukámmal egy borvacsorámra télen csináltunk ilyen 20 kilóból szerintem töltött Jézusom. káposztát, hallod? 2 ekkora marha nagy lábasba, ilyen 2 nagy, nem tudom, 80 literesbe tele volt. Szép És képzeld el, olyan, hogy nagy nem sok bírtam lett bele. maga a tölteléket kavarni azzal a marha nagy fakanál, fölálltam létre arra, mert tudod, nálam magas az asztal. Fölálltam létre arra, és úgy kavartam. Nem már. Esküszöm. Anyu le is fotózta. Amúgy te hogy szoktad tölteni például a töltött káposztát? De Most én? te is ilyet csinálsz, nem? Hogy veszem a tölteléket például. Igen. Hippi-hupi, És fölcsol, és két oldalt, mert van, aki másképp több Nem, én technikája egyik van. oldalon Na, beteszem. ugyanezt csináltam én is, és nem akkor föltekered. így. Jó, akkor ugyanúgy töltjük, jó. És a tetejét be. És a tetejét. Oké, na ugyanezt csináltam én is. Nekem ez a töltött Igen, káposzta. nekem is. Ennyi. Jó, akkor meg vagyunk. Na, még ezt is egyformán Igen. tekerjük. Mert tudod, Ja, csinálják ez a nógrádi. Jó, mert csinálják. Akkor lehet azért. Igen, mi Mert ugye- nógrádiak vagyunk. Te is, meg én is, úgyhogy mi ezt így tudjuk. Ugye Nógrádiasan. csinálják ugye másképp Hát azok is. nem nógrádiak. Ennyi.
Vághatom a kolbászt? Vághatod? Akkor tehát ekkora? Igen. Ebbe betettem még egy kis babérlevelet, most egy kis kapor következik bele. Ezt csak így beletekerem, belekeverem. És akkor itt hoztam a fazakat, ennek az alját azt ki fogom bélelni ezzel a káposztás húsos kis cucca, és akkor erre majd a töltelékeket. Úgyhogy a kis töltelékek teljesen csak a tetejére. Jó. Meg gondoltam, megcsinálom, mert nem dobom ki a húst. Hát nem. Még maradt, de káposztalevél meg már nem volt több. Na, mit szólsz? Szóval se tudok jutni, csak azt hiszem, hogy folyik a nyálam. Nagyon jó illata van. Na, akkor most a töltelékeket behelyezzük szépen. Jó. Állítva, így könnyebb lesz kivenni sorba. Meg Ezeken. adogatom, jó? Szuper. Gondol már egy lakodalmat, egy cigánylagzit, hogy ott Jaj, mennyi kell, Úristen. Jézus Krisztus. Hány napig szoktátok tölteni? Ó, hát ott több asszony, Hát jó, nyilván. egy fél napig biztos. Jó, de hát vagytok annyira, mint az oroszok. Hát köszönöm szépen. Na most akkor jön a maradék. És te tejföllel szereted, vagy tejföl nélkül? Tejfölle. Jó, én tejföl nélkül. Na, De akkor... egyébként nem szeretem halára tejfölözni, mert azt se szeretem, mikor, ahogy a fiam eszi, hogy én nem tudom, komolyan megfogja azt a nagy tejfölös dobozt, és figyelj, a felét rászed a töltött káposztára konkrétan, nálam olyankor már elmegy az íze, tudod. Rászoktam tenni egy kanállal, és doszt. De nem olyan sokat, hogy tudod, hogy elvegye azt a jó füstölt ízt, én azt szeretem érezni agyad. Ebbe öntsél vizet, és Igen. amit öntesz bele, azt ide erre rá. Jó. Kis mosogatószer? Nem, ne viccelj. Tök hülyéskedtem, mennyi vizet? Azt tedd rá. Ez mind Ó, mehet? de persze, hogy ellepje. Jó, csak nem ért. Hát, hogy ellepje. Jó, hát és akkor hozom most még. így ráteszem a kolbász De darabkákat még nincs ellepve. a tetejére. Hát de így, ez így kell. Jó. A Akkor még paradicsomot. öntsek? Persze, hát mert nincs ellepve a víz. Hát persze. azt kérdeztem. Nyomjad. Úgy. Még mindig kell öcsém, facsiga. Hát ebben még mindig kell. Rátesszük a paradicsomot. Kolbász, paradicsom. Kapor az Jó. van benne, de még tegyek? Hát dobjál, tehát a kapor, az semmit nem ront el. Legalábbis én nagyon szeretem, Én van akik... is. De ez is olyan megosztó, ez a Ez kapor. megosztó, jó mondod. Igen, ezt sem mindenki szereti. Én nagyon. Én tudod, mit nem szeretek? A tárkonyt. Hát a tálkonyos raguleveseket nagyon szeretem, úgyhogy Én nem azt is. szeretem, az én azért nem szeretem. Én az Azért is eszem oregánót azt, nem szeretem. mert a tárkonyt valahogy És nekem, akkor hadd szóljon, Edi. Mit szólsz? nekem nem jön be. Na, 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 Na. mi történik? Hadd szóljon. Tető. Elpakolunk. Ráteszem a tetejét, elpakolunk, és akkor... de te tudod, már akkor rakod rá, csak hogyha már fölfort, nem? Nem, azt most. Most? Mert ezzel együtt nagyon jó fel fog Jó, forni. tedd rá. Na, akkor találkozunk egy óra múlva. Hát Edinám, én úgy gondolom, hogy ez már készen van. Sőt, tartod a tányért? Én olyan, minthogyha ki akarna ugrani a töltelék, ezt... Igen. Én ezt rád bízom, kóstold meg? Na, mint ti. Na, erre tudod, az öndicséret fokhagyma, van hozzá egy kis tejföl Hú, is. de sós! Tényleg. még a... Nagyon finom. Úgy, de tudsz barátnőm, de szeretlek azért. Mindig olyan jó. Szóval, drága, Mindig olyan aranyos jókat teszek nézőink, neked. Nagyon jó. a mai nap Angyal Edina volt a vendégem, akivel töltött káposztát készítettünk az 5. könyvemből. Remélem, ti is elkészítitek majd ezen receptet azon módon, ahogy itt és most ebben a pillanatban elkészült. Kérlek szépen lájkoljatok, kövessetek, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, főzzetek, egyetek és nevessetek jókat, és barátkozzatok mindenkivel, aki szimpatikus. Nekem Angyal Edina nagyon szimpatikus, és én vele barátkozom. Ez öröm. Megkóstolod? Meg. Na. Jó lett. Öcsém. Jó, nagyon. Meg aki tud, az tud. Hát igen. Ennyi. Glóriát, glóriát!